Sziasztok! Most a szobából jelentkezek, mert vizes téma van és kint megfagyna a dolog. Egy olyan módszert szeretnék bemutatni, ami külföldön a bushcraft primitív mozgalmak a mai napig művelnek, de hazánkban már elfeledett, ez pedig az áztatás, ami itthon leginkább kender és lenáztatás néven volt ismert. Az áztatásos módszer lényege, hogy vízbe tesszük a feldolgozni kívánt alapanyagot, és pár hét elteltével a rostok lényegében lerohadnak a fás részről, és így többek között zsinórt tudunk belőle készíteni, de szélességtől függően fonni is lehet. 3 példát hoztam, mindegyik egy kicsit más, így külön fogom magyarázni őket. Nézzük is! Az első példa a hársfa kérge. Erről csak képek vannak, videó nincs, mert ekkoriban még fel sem merült, hogy én a YouTube-ra videókat fogok csinálni. Egy utcai vágás során sikerült gallyakra szert tennem. Ez 2024. február, tehát még tavasz előtt vagyunk, így a nedvek még nem áramlottak a kéregben, így nagyon nehezen lehetett csak lefejteni a fáról. Késsel meg ékkel tudtam csak ezt elérni. Ugye ezen a képen látszik, hogy egyben van a külső és belső réteg. Ezen a képen pedig mutatom, hogy ezeket a rostszálakat szeretném kinyerni a kéregből, de ehhez viszont be kell áztatni a kéregdarabokat. Hát egy körülbelül 4-5-6 hétig áztattam vízben, a vizet rendszeresen cseréltem, hogy kellő oxigén legyen benne, tudjon rohadni a kéreg. Így végül a kéreg az itt látható rostszalagokra esett szét. Ezeket megszárítottam, méret szerint szétválogattam, osztályoztam, végül áthúztam egy drótkefén, hogy ugye a rostszalagokból rostszálak keletkezzenek, hogy ezután zsinórt tudja belőle készíteni. Ha valakit érdekel egy hiteles demonstráció, akkor Matthias Norberg videóját ajánlom, ahol az elejétől a végéig végig lehet nézni ezt a folyamatot. Ez a hársfa, itt látható azok a rostszalagokat, amiket áztatással, hogy egymástól el akarunk választani. Itt van ugye a külső kéregrész is, és ezekből a szalagokból készül az egyik legjobb minőségű zsinór. És akkor ez az elkészült végeredmény, amit csináltam, ez az áztatásos módszerrel kinyert rostokból készült zsinór. A kép szerintem nem adja vissza a kettő közötti különbséget, de remélem majd látszik, hogy ez világosabb. Ez is szintén hársfa háncsból készült zsinór, de ezt az erdőben találtam, és úgy, ahogy van, lenyúztam a háncsot a fáról, tehát nem áztatásos technológiával készült. Érezhetően sokkal durvább, mint az áztatásos verzió, de szerintem az eredménye magáért beszél. Következő példa a nyárfa kérge. Ez Észak-Amerikában is egy gyakori és kedvelt fafajta, ilyen célokra. A technika nehézség, hogy csak az év adott szakaszában lehet ugye kéreghez jutni. Az ugye késő tavasztól nyár végéig tartó időszakot jelenti, ekkor áramlanak a fák kérgében a nedvek, így nagyon könnyű őket lényegében meghámozni. Ez az egyik nehézség. A másik nehézség ugye, hogy élő fáról kell leszedni a kérgeket, ami nálunk itthon nem igazán kivitelezhető. Ahogy a képeken látszik, én csak kidőlt fával tudtam dolgozni. Szeptemberben dőltek ki viharban nyárfák, tehát ez a szezon vége. Itt már nem igazán lehetett könnyen leszedni a kérget a fáról. Ugye nem tudom, hogy mikor dőlt ki pontosan, mennyit száradt, ahogy látszik, már oszlásnak is indult a kéreg, tehát nem igazán egy jó minőségű alapanyagot tudtam begyűjteni. Ahogy látható, hogy nem jön le egy darabban, túlságosan kiszáradt ahhoz, hogy le lehessen szedni. Ezeket a darabokat be lehet áztatni, és hát szó szerint rohasztásos technikával ilyen szalagokká szét lehet áztatni, amiből lehet adott esetben fonni, vagy zsinórt készíteni. Ezeket beraktam egy olyan 2 hónapra vízbe, a vizet rendszeresen cseréltem, és hál' Istennek mindenki köszönje meg, hogy nincsen szagátadó csip a YouTube-on, mert rettentően büdös. Egyébként az áztatás további nehézsége, hogy folyamatosan monitorozni kell a folyamatot, mert túl is lehet áztatni a dolgot, és akkor meggyengül a rostoknak a szerkezete. Az én esetemben is ez történt, de ugye, ahogy mondtam, nem igazán kiváló minőségű alapanyaggal tudtam csak dolgozni, ezért az eredmény is olyan. És hát így néz ki a dolog.
Ez már pár hónapja itt van nálam. Itt van a kéreg, a külső kéreggel együtt. És itt vannak ezek a rostszalagok. Tehát áztatással maga a kéreg szétesik ilyen rostszalagokra. Úgyhogy meglepően nyálkás és büdös. Ezeket a rostszalagokat szét fogom most szedni. És meg fogom szárítani, illetve zsinort fogok belőle készíteni, és megmutatom a végeredményt. Válogatás után vagyok. Itt látható egy toll, mint viszonyítási alapnak. Ez a végeredmény. A rostszálak. És ebből fogok zsinort készíteni. A harmadik verzió pedig a kerti pálma lilium levele. Én minden esetben leszoktam kaparni a fölös anyagot róla, utána pedig beteszem a vízbe, és leázik róla, sokkal szebb lesz a végeredmény. És remélem, hogy a kamera vissza fogja adni. Erről csak lekapartam, de nincs beáztatva, és ilyen zöldes árnyalata van. Ez, ahogy remélem látszani fog, ez meg majdnem, hogy fehér. Ez olyan 1 hónapot ázik a vízben, és ez a végeredmény. Úgyhogy ezt a módszert tudom javasolni, nagyon szép zsinót lehet vele készíteni. És zárásként elfelejtettem, de van kender is. Tehát ez áztatott kender. Úgyhogy köszönöm a figyelmet.